Sziasztok! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hello everyone! Welcome you! Ez a videó az első olyan videó, amit úgy fogunk elkészíteni Goldschmied Andi barátnőmmel, hogy magyarul is és angolul is. This is the first video which happens in English and Hungarian language as well to support you both. Aki nem ismerne engem, én Vadász Orsolya vagyok, és, My name is Orsolya Vadász, és több mint 35 éve foglalkozom üvegfestéssel. And I spent almost 36 years of my life to create something with glass paintings. Az üvegfestékekhez most felkerültek a médiainkek is. Surprisingly, these are not glass paintings, these are media inks, which is a new product, a new technology, and I would like to show you how it's operable, how we can operate a beautiful art product with them. Ezzel fogunk most elkészíteni egy ilyen stílusú médiaink képet. With media inks, we're going to create such a beauty things like that. És ennek a folyamatát fogom bemutatni. And I'm going to show you step-by-step guidance and tutorial how you can create your cell phone. Media ink színeket simán, egyszerűen én most egy plexi lapra fogom felcsepegtetni. The different colors of the media inks I'm just putting in there as I want it. It's nothing structured, color by color. Igazából itt össze-vissza, ahogy tetszik. I put it as like this, so there is no rules, regulations. You can use your own imagination. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a lila színt. I love this purple color the much. Ez valami nagyon cuki. It's cute. Mindenféle színt használok, a sárgától zöldig. I'm using yellow, green, all of the color assortment to create the best impact at the end. You can choose your own if you want to less colors. It's absolutely up to you. És világos kék. Light blue. Amikor meg vagyok a színek felcsepegtetésével, when I'm ready to putting all of the selected colors into the plate, akkor egy áttetsző folyadékot használok. After that, I'm using a transparent fluid. Ő fog nekünk abban segíteni, hogy a színeket így egy kicsit ilyen harmonikusabbá tudjuk tenni. This fluid going to help us to meshing the colors together with these special equipments you can see in my hand. Ezzel a kis szerkentyűvel, ami levegőt fúj ki, eltolom a színeket. With the help of the air and the air kind of airbrush, it's going to mix together the colors to make more suitable, make more connecting to each other, and reallocates all of the hard lines. It's gonna happening only the mesh of the colors. A színek eltolásával különböző absztrakt motívumok alakulnak ki. With pulling the colors to each other, it's going to create a kind of abstract lines, abstract structures together. Itt tudjuk befolyásolni is azt, hogy milyen mintát szeretnénk. We can create even a model, a form, or even a pattern. Például lehetőség van arra, hogy esetleg egy ilyen virág motívumot alakítsunk ki. You can create such a flower pattern as well if you want.
De nagyon szép az is, amikor egyszerűen csak meghagyjuk szabadon színskálában a színeket. Or putting a scale of colors and after creating a second layer, we'll show you later. Amikor ezzel kész vagyunk, akkor van még arra lehetőségünk, hogy egy csillámos médiainket is, When you're ready for the second layer, which was an absorbent, it will be a third layer with a transparent but glittering media ink to create a more intense look. ha véletlenül sikerül ide belehelyeznünk egy pálcát, ami beletörik, if you put a stick in there and it's not happening as you planned, you can cut down for the pipe, but hopefully it's not happening with you. So you can use the same technique. So this glittering is going to show up a bit, giving more charm and glamour into your painting. addig, amíg az anyag nem szárad meg, As long as it's not dried, addig tudjuk terelni levegő segítségével. you can make more and more pattern, or you can mix together the different colors as well. Amikor először használjuk ezt az anyagot, First time when you're using this media ink, akkor javaslom, hogy az első alapunkon mindent próbáljunk ki, I suggest you to use all of the products you purchased. bátran kísérletezzünk vele, Be creative, be brave, azért, hogy a következő munkánk már valóban úgy sikerüljön, ahogy szeretnénk. to understand the technique and understand the nature of the product itself, and the next product, the next creation will be absolutely matching your idea. Körülbelül 3-5 óra lesz a teljes száradási ideje az alapnak. Between 3 and 5 hours you must wait before the media ink product dried completely. Mutatok még pár elkészült alapot, We are going to mintát. show you some ready to use base, ready to use product. Erre például virágmintákat fogok festeni, ugyanúgy, ahogy az előzőnél is mutattam. The small one is going to be created like a flower, Ide non-figuratív mintákkal készülnék, and it will be a non-figurative cover layer, mint például ő. like this. Nagyon szeretik az emberek az ilyen nagyon-nagyon színes mintákat, például motivációs idézetekkel, vagy mandalákkal. It's good to use for motivation quotes, or like in our case, it's gonna happen a mandala. Szeretném akkor most azt megmutatni, hogy a teljesen száraz felület alá el fogok helyezni egy mandala motívumot. So when you wait until the media ink will be completely dried, after that you're going to put down again the pattern, use the transparency of the media ink, and after going to make contours on the top of the surface. Be careful because it must be completely dried within 3-5 hours. Tehát kontúrral fogunk tovább haladni. A pentartnak az univerzális kontúrja, ez vízbázisú, So this is a water-based universal contour produced by Pentart. ez azért nagyon fontos, mert nem fogja megoldani az alatta lévő alkoholbázisú médiainket. This is very important because it's not going to harm and in any way the base coat what we just applied by media ink.
Kicsi kontúrvonalakat fogok felrajzolni, és nem teszem fel egyszerre az összes kontúrvonalat, mégpedig azért, I'm going to apply small contour lines, mert ha feltenném a kontúrvonalakat előre, akkor nem ragadnának bele ezek a kis kövek, amikkel én tovább szeretném díszíteni a munkámat. because during the process, while the contours are not dried, I'm going to apply small stones into the lines, and it's glue it. I don't have to use additional glues. It will glue itself and going to fix into the surface. A kontúrba azok a gyöngyök, amiket használok, bele fognak ragadni, és bele is fognak száradni. Ami az érdekessége, hogyha ide a kontúrba teszem bele a gyöngyöket, akkor körülötte, ahogy szétnyomja a kontúrt, kialakul még egy ilyen kis aranytölcsér, egy ilyen kis aranycsík. So when I putting the stones into the drop of the contour and putting into the stones into the middle of the drop, it's going to happen like a crater around it, and even giving an even and precise round like an extra pattern. Nem minden esetben követem 100%-ig a mintát. I'm not following the pattern always 100%. Ez a művészi szabadság. To give you some traditional and own flavor to your product. Mindjárt mutatom, hogy van arra is lehetőség, hogy mondjuk ne arany kontúrba, hanem transzparens vagy színtelen kontúrba használjuk ezeket a kis gyöngyöket. If you're using different colors like transparent and gonna use these small stones, it will create a different outfit. Ez azért érdekes, mert olyankor a transzparens az teljesen áttetszőre fog száradni, és egyáltalán nem fog látszódni maga az alap, amiben belehelyezzük. Transparent contour will create a very different opportunities, because when it's dried, it will be absolutely transparent, and there is no any connection. So it's gonna give you even more optical opportunities to create some new things, to create some surprising effect. Itt látható, hogy az előbb egy nagyon-nagyon picit belenyúltam a kontúrba. You can see that I made some mistake in there. És ugye mivel itt transzparens, ezért a száradás után abszolút nem fog látszódni, hogy ott egy picikét elkenődött. But because it's transparent, I don't have to make any additional arrangement, because it's gonna dry totally transparent and no one see that I made a mistake. You don't have to make a correction. Ha később szeretnénk esetleg már egy elkészült munkánkat ilyen stílusban díszíteni, If you want to create, if you want to use these creative techniques, some of the product you have already happened or already done, akkor tudjuk használni a transzparenst, you can use the transparent contour, illetve akár mozaik ragasztót, vagy a pentártnak az express ragasztóját. Or a mosaic glue, or pentart product was created for the express called express glue, created for all of the effect creation like that. Bármilyen kérdésetek van, akkor nyugodtan tegyétek fel itt a
YouTube csatorna alatt a hozzászólásoknál. If you have any question, we are more than welcome to answer it after the presentation. Below the video, you can use this chat bar of YouTube, and we're going to respond it. Ezt elkészítem. Finishing this pattern. Lehetőség van arra, hogy ugye ezt a mintát akár több helyre is áttegyétek, és ugye ezáltal teljesen beterítsétek mandalákkal az alapot. You can use this pattern in a different way. It must not stick on the pattern itself. You can use a variable way how you applied it. It's absolutely giving you freedom. So mandala is usually called as a very structured and very strict to the lines pattern. But in that way, you can give your product, your creation more freedom. Itt most látható, hogy ugye ha a hátteret, tehát a másik oldalát az alapunknak sötét színnel készítjük, akkor ugye teljesen el fog veszni a médiaink nagyon-nagyon színes, szivárvány színű ilyen kis alapja. Viszont, hogyha fehérrel csináljuk meg a hátulját, fehérrel készítjük el, akkor nagyon szépen ki fog jönni maga a mandala minta is, és maga a szivárvány szín So you is. can create a various outfit if you using different background. So the white background is dropping out of the different colors of media ink. However, if you darkening the background, it's gonna give a less media ink visibility, but expressing more the stones and the contour as well. Ezért azt javaslom, hogy a hátulját szivacsolási technikával, akrilfestékkel el lehet készíteni. You can use acrylic painting or apply acrylic painting into the background. A felületét teljes száradás után, a kontúrnál nagyon gyors a száradási idő, 2 óra alatt képes megszáradni. Szuper üveggyantát használjunk. So if you want to fix the surface or even want to assure that it will be more stable than just applying the stones in there, you can use the super glass resin by Pentart. Egy-egy arányú keverékben. One by one mixing. És mutatom, hogy ettől ilyen nagyon-nagyon szép, csillogós, It will be very glamorous surface. It will teljesen ilyen be shiny egyenletes surface lesz a and felület. absolutely even. Jó, mutatom ezt a másiknál is. The same. Az üveggyantával kezelt felületeket utána teljesen nyugodtan le lehet mosni, bármilyen vizes rongyal, le lehet törölni, és sokkal jobban bírják később a használatot, illetve az időjárásnak a viszontagságait. Using the resin, it's going to give you more opportunity to clean the products with water or some detergent, and after, during the life cycle of your creation, is going to give you more opportunity to save it. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, és nagyon kellemes alkotást kívánok. Thank you very much to be with us, and we're going to wish you a very good creative session with Pentarts Media Inc. És nagyon köszönöm Andinak is a segítséget. Bye! Bye!